Kibaszottul hiányzik, amikor random autós kalandokra mentünk az exemmel. Az exemmel régen gyakran mentünk spontán autós kirándulásokra. Egészszerűen szakbeültünk a kocsiba és elindultunk terv nélkül. Megálltunk kis városokban, új ételeket próbáltunk ki, és olyan helyeket fedeztünk fel, ahol sosem jártunk meg. Egyszer eljutottunk egy kicsi tengerparti városkába. Az egész napot a strandon töltöttük, etünk egy kis halászati bódéban, és megszálltunk egy olcsó motelben. A naplementét a partról néztük, és ez volt életem egyik legszebb napja. Ezeket állandóan csináltuk. Hiányzik az a fajta spontaneitás és a szabadság érzése. Hiányzik, hogy legyen valaki, akivel megoszthatom ezeket az élményeket. Hiányzik, ahogy énekelt a rádióval, még akkor is, ha szörnyű énekesnő volt. Hiányzik, ahogy nevetett a hülye vicceimen. Hiányzik, ahogy megfogta a kezem vezetés közben. Hiányzik ő. Tudom, hogy nem kellene, de mégis. Azért szakítottunk, mert mást akartunk az élettől. Ő le akar telepedni és családot alapítani, én pedig erre még nem voltam kész. Azt hittem, helyesen cselekszem, ha elengedem, de most már nem vagyok benne olyan biztos. Néha látom a közösségi médiában. Most már férnél van és van egy gyerekük. Boldognak tűnik. Örülök neki, de egy kicsit szomorú is vagyok. Bár csak másképp alakultak volna a dolgok.